Forrás a Rosti.hu tanulmánykötetés saját. A kivételeket megnevezzük. Rosti Pál 1856-ban hajózik Amerikába, ahol kontinensnyi, irdatlan távokat teljesít USA és Kanada, majd Kuba, Venezuela és Mexikó területén. Az Úti emlékezetek Amerikából című könyvében Pált az El Palmar birtok előterében lovon, majd a tovari őserdő óriás cétrusánál véljük felbukkanni. ...1861-ben az országos nagy képesnaptár ír Rostiról és portréját is közli. Vizitkártya Pest 1861 Simonyi fényirodájából. Rosti Pált a honi közélet kiválóságát az MTA levelező tagjává választják. Nemzetközi szenzációt keltő, sporttörténeti jelentőségű útról számol be a festőművész Birli István Csolnak út Rotterdamtól Pestig című könyvében. Rosti Pál keskeny, két párevezős csónakot vesz 1862 nyarán, és Birlivel ketten a pesti Csolnagda egyenruhájában 1500 kilométert eveznek a Rajnán és Majnán fel, majd Pestig le. Ritkán szélszárnyán, de sokkal inkább a csónakból alig uralható viharokkal szemben. ...1862-ben készül el Székely Bertalan nagyméretű rosti festménye. 1863 Pest, Schrecker Ignác felvétele. Képcsarnok, Hungarikána gyűjtemény. 1865 Pest, Schrecker Ignác, Akadémia díszkiadás. 1865 München, Rosti balról a harmadik, Richard Wagner zeneköltő baráti körében. Rosti Pál 1870 körül, Pest, Májer György felvétele. Liszt Ferenccel 1873. A zongora felett nem Rosti Pál áll, hanem Mihálovics Ödön. Rosti Pál 1873 előtt. Pest, Ellinger Ede fényképe, Borda Márton Áron gyűjtőtől. 1874. december 20-án a Vasárnapi Újságban nekrológ jelenik meg Pollák Sándor metszetével. Rosti Pál 1874. december 7-én hunyt el Dunapentelén. A helyi kistemetőben temették el az Eötvös, Trefort, Amadei családtagok és más honi kiválóságok jelenlétében.